üdvözlök mindenkit. Kamenyakban vagyok. Ez itt a Safari Bárnak egy ilyen beülős része. És azért csinálom ezt a videót, mert én ezt a helyet nem ismertem, és szerintem fantasztikus. Szeretném bemutatni ezt másoknak is. Amit tudni kell erről a helyről, hogy ez egy tájvédelmi körzet. Premantura régióban van. Ha meg akarod nézni GPS-ben, akkor egyszerűen csak üsd be Medulint. Ez ott van Medulin után még egy kicsit. Ha már eljön az ember az isztriai félszigetre, szerintem érdemes látni ezt a helyet. Erről a Kemanyak tájvédelmi körzetről azt érdemes tudni, hogyha kocsival jössz be, akkor egy nap 80 kúnába kerül a behajtás. Ezért a 80 kúnáért kapsz egy érintetlen félszigetet, és rengeteg strandot. És a lényeg, hogy itt van hely. Más horvát strandokkal ellentétben itt lesz hely, meg fogsz tudni állni kocsival, és szebbnél szebb tengerpartokat élvezhetsz. Itt is van többféle, van amelyik kavicsos. Mi most éppen egy sziklás részen vagyunk, természetesen az is bekerül a videóba, tehát majd láthatod. Az egésznek a lényege az, hogy ez egy kicsit olyan, mint a Krik-sziget. Ha ott már voltál, akkor tudod, hogy ott is van egy behajtás, amit ki kell fizetni, de utána azt csinálsz, amit akarsz. Ez is hasonló. És nekem ez újdonság egyelőre, de nagyon élvezem, nagyon megtetszett. Nagyon hangulatos, gyerekekkel is teljesen ideális. Még az étel is elérhető, mondjuk a kalmáros szendvics 35 kúna itt a Safari Bárban, egy kávé 8 kúna. Éppen ki lehet fizetni, úgy gondolom. És nagyon hangulatos. Ennyi lett volna. Ha erre jársz, akkor a legjobbakat ehhez a csodálatos félszigethez élvez nagyon. Kellemes fürdés, csobbanást. Jó, mi? Kamenyakon olyan a táj, hogy egy komplett science fiction filmet le lehetne forgatni, ahol az űrhajósok egy idegen planétára tévednek, hiszen ez a kő rengeteg, olyan, mintha egy idegen bolygó lenne. Csak Kamenyak ennél sokkal jobb, mert fantasztikus tengerpart is van. Horvátországban még rengeteg csodálatos hely van.
erre van fiume. A Báziát egyszerűen csak látni kell. Fiumében rengeteg a magyar tárgyi emlék. Például nézzük meg ezt a vasdarabot itt a kikötőben. Erre az van írva, hogy Skúl Mátyás vasöntödéje Fiume 1893. Rengeteg ilyen hatalmas vasdarab, nyilván a hajó kikötésére szolgáló vasdarab van itt a fiumei kikötőben. Érdemes erre járni és megnézni. Thank you.